Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. The one sitting next to me is the teacher, Peggy. Aki mellettem ül, Peggy a tanító. But she's about to channel. De most közvetíteni fog. And when she does, it will be that of the divine feminine. És amikor így tesz, akkor az isteni női principiumot idézi meg. It's an energy, not an entity. Ez egy energia, nem egy lény. It's a concept. Egy fogalom. And it's time. És eljött az ő ideje. You're going to have more women channelers. Egyre több női közvetítő lesz. I want to take you on a trip. Szeretném, ha velünk tartanátok az utazáson. If you will allow me for just a moment. Hogyha egy pillanatra engednétek nekem. There's a strong, hot wind blowing. Hogy magammal vigyelek titeket abba az erős szélbe, amit érzek. In a faraway continent called Australia. És elröppítselek titeket ezzel a forró széllel egy távoli kontinensre, melynek neve Ausztrália. It's toward the center of the continent. Egészen a kontinens közepébe. It's not called Australia back then. Amelyet korábban még nem Ausztráliának hívtak. It's 40,000 years ago. Mert hogy 40 000 évvel ezelőtt járunk. Can you go there with me just for a moment? Velem tudtok tartani csak egy pillanatra? You will find the indigenous there, the ones who belong there. Benszülötteket találtok majd ott, azokat az embereket, akik valóban oda tartoznak. Today, they are known as the Aborigine. Ma őket aborigineleknek hívják. Back then, they were not. De akkoriban még nem ez volt a nevük. You might say, well, that's too far for humanity, 40,000 years, Kryon. Mondhatjátok nekem, hogy Kryon, 40 000 év túlságosan hosszú idő az emberiségnek. Evidence has shown that the Aborigines are at least 40,000 years old. De a kutatások tudományosan bebizonyították, hogy ezek a benszülöttek legalább 40 000 éve élnek ott. Come with me. Let us peek for a moment into their society. Tehát tartsatok velem, és csak egy pillanatra lessünk be az ő társadalmukba. It's much like it is today. Nagyon hasonlít ahhoz, amilyen ma. Those who are free to exercise their culture today operate the same way. Azok, akiket engednek gyakorolni a kultúrájukat, pontosan ugyanúgy rendezik be az életüket, mint annak idején. You see a civilization that is balanced with the land. Olyan civilizációt láthattok, amely egyensúlyban van, alapja a föld. But that's not what I want you to see. De most nem ezt szeretném megmutatni. As you look deeply into the practices they have. Amint mélyebbre ásunk egy kicsit a hétköznapi cselekedeteikben, You'll immediately see that the women are the shamans. látni fogjátok a szokásaikból, hogy náluk a nők a sámánok. If you go to Australia today, Ha ma látogattok el Ausztráliába, they're still the shamans. akkor is azt látjátok, hogy ők a sámánok. In other places we have channeled an attribute of the past. Valahol csatornázásban megjelentek a múlt jellemzői. And if you look at the past of humanity, És hogyha az emberiség múltjára tekintetek, before what you would call the spiritual systems that are organized, mielőtt még megszerveződtek volna a mai spirituális rendszerek, the humans turned to the women for spiritual advice. akkor az emberek mindig a nőkhöz fordultak spirituális tanácsért. Women, the life givers. A nőkhöz, az életadókhoz. All souls pass through the loins of the woman. Hiszen minden egyes lélek
az anyák ölén keresztül érkezik a világba. Both genders pass through the women. Mind a két nem keresztül halad az anya ölén. They are the compassionate ones. Ők az együttérzők. The ones who would understand first the concept of a compassionate God. Akik először megértik, mit jelent az együttérző Isten fogalma. And they all held what is called the mantle. The mantle is that which is the discernment of spirit. És ők azok, akik az elme segítségével megtanulják a szellemet és a tudatot külön választani. And all the men agreed. És ezzel minden férfi egyetért. They weren't in charge. They were the shamans. They gave advice. They gave love. A nők valódi sámánok voltak, tanácsot adtak és szeretetet. We've told you that early creation was also this way. Már azt is elmondtuk, hogy a korai teremtés is így zajlott. We've told you that the metaphor of the creative story of the Aborigine is the seven sisters. Már beszéltünk arról, hogy ezeknek a benszülött népeknek a teremtés történetében minden élet a 7 nővérre vezethető vissza. A balance that you don't have today. Ez is egy olyan egyensúlyról árulkodik, ami ma nincs meg. But you're going to start to get it back. De nem sokára visszanyeritek. You're going to start to see the compassion of the divine feminine. Mert fogjátok majd látni az isteni nőiség együttérzését. Start to reemerge. Amint újra felemelkedik. And more of society will say this makes sense. És a társadalom egyre nagyobb része fogja azt mondani, hogy ennek van értelme. And even some of the churches will agree. És ezzel még az egyházak közül is sokan egyet fognak érteni. It's happening because of the shift. Ez is a változás miatt történik. A return to ancient ways that worked. Vissza fogunk térni olyan régi módszerekhez, amelyek működtek a maguk idején. That are still working today in some places. Amelyek bizonyos helyeken még ma is működnek. And that is why sitting next to me És ezért ül itt mellettem is the divine feminine. Az isteni nőiség. Beloved Kryon, Szeretett Kryon, I am the wisdom of the feminine divine én vagyok az isteni nőiség bölcsessége, in honor of the wisdom of the masculine divine. aki tiszteli a férfiúi istenség bölcsességét. Speaking in these times of change, Most változások idején szólalok meg, to remind you of the unity that is possible within your own being. hogy emlékeztesselek benneteket arra, hogy létezik egység a saját lényetekkel. And within the world, in this new energy. És a világban is ennek az új energiának köszönhetően. We wish to speak of the consciousness of birth. A születés tudatáról szeretnék szólni. Women all around the world know this consciousness. A nők szerte a világon ismerik ezt a tudatot. In that moment of birth, Abban a pillanatban, amikor szülnek, there is an alignment of energies. valódi energiák együttállása jelentkezik. Some are aware, some are not. The energies are there. Akár tisztában van vele valaki, akár nincs, ezek az energiák ott vannak. And this alignment of consciousness produces the chemicals És a tudatnak ez a fajta együttállása hozza létre a kémiai anyagokat is, that allows the physical body to respond amelyek lehetővé teszik, hogy a fizikai test is reagáljon, and give birth. és életet tudjon adni. It is a shift of consciousness Ez is egy tudatváltozás, that is appropriate at that moment of birth. amely a születés pillanatában a legmegfelelőbb. And we bring you to this moment. És mi most ehhez a pillanathoz repítünk el titeket. We would tell you that the year of 2017 is a year of breaking free, giving birth. A 2017-es év a szabaddá válás, az életadás éve lesz.
And we invite you in this moment, for each one of you, male body, female body, És azért hívunk benneteket meg erre a pillanatra, mert minden egyes lény, éljen akár női, akár férfi testben, you are here to give birth to the new ways of being. azért van itt, hogy életet adjon az élet új formáinak. Take a breath. Vegyetek mély levegőt, Allow the consciousness shift. és engedjétek a tudatotokat változni. Each one of you came with a specific resonance to birth through in this plane of consciousness. Mindannyian képesek vagytok rezonálni a tudatnak erre a síkjára, amely a születéskor előáll. And many of you have your precious dreams, your hopes, your wishes, your intents. Nagyon sokan vagytok itt igen értékes szándékokkal, reményekkel, kívánságokkal, That you have been holding for many years. amelyeket már évek óta dédelgettek. Not yet, it seemed the universe said. És úgy tűnt, hogy az univerzum mindig azt mondja, hogy még nincs itt ezeknek az ideje. There comes a moment when the energies of the planet and the consciousness of the collective aligns. De lesz egy olyan pillanat, amikor a bolygó energiái és a kollektív tudat együtt állnak. And it is time for you to give birth to more of who you are. És akkor eljön a pillanat számotokra, hogy megszüljétek azt az éneteket, aki több, mint aki most vagytok. To bring forth the resonance that is uniquely yours. Hogy ezáltal életre hívjátok azt a rezonanciát, ami egyedi és a tietek. This is a message where we encourage you to continue to stay persistent. És ez egy üzenet, amely arra bátorít benneteket, hogy maradjatok kitartóak. For many of you have been breathing to give birth. Nagyon sokan légzés technikával készülnek a szülésre. Many of you have been waiting for that moment. Nagyon sokan vártatok közületek is a születés And that pillanatára. moment has arrived. És most elérkezett ez a pillanat. Bring forth your most precious hopes, dreams, intentions. Most váltsátok valóra a legdédelgetettebb szándékaitokat, álmaitokat, kívánságaitokat. Bring forth your projects, your projections for this plane. Hívjátok életre azokat a terveiteket, amelyeket elképzeltetek ebben az életben. Breathe and breathe new life into the consciousness of your presence. Lélegezzetek, és ezáltal a ti jelenlétetek tudatába szívjátok a levegőt. Breathe new life into that which you have been holding on to give to the world. És a lélegzettel hívjatok életre egy új lényt, akit idáig még nem lehetett világra hozni. Tend to that which is presented to you in the moment. És becsüljétek meg azt, ami most ebben a pillanatban a tiétek. The moment of conscious labor is upon you. Mert hogy már itt van a tudatos vajúdás pillanata. Let the consciousness shift. Hadd változzon a tudat. Let the chemicals of enlightenment flood your being. És engedjétek, hogy a megvilágosodás vegyi anyagai elárasszák az egész lényeteket. And give life to that which you came here to do. És adjatok életet annak, amiért idejöttetek, hogy megtegyétek. Oh, and first you came here simply to be. De elsősorban azért jöttetek ide, hogy itt legyetek. And then you came with these beautiful seeds that were fertilized by life. És csodálatos magokkal érkeztetek, amelyeket megtermékenyített a fény. And now you are full with the energy of divine drive. És most már tele vagytok az isteni energia hajtóerejével. It is beyond ego. És ez most már Your consciousness shifts. a tudatotok változását jelzi. Breathe and give birth. Csak lélegezzetek és adjatok életet. Igen, Mondjátok igen. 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 Heart to heart.
Szívből szívbe. in the energy of infinite love. Ez a végtelen szeretet energiája. We embrace you Mi átölelünk benneteket, and whisper to you, és suttogunk nektek. continue. Azt suttogjuk, folytassátok. Time is now. Mert most van itt az idő. You can do it. Képesek vagytok rá, You will do it together. és együtt fogjátok véghez vinni. Blessings for the moment of birth is upon you. Hiszen megkaptátok már a születés pillanatának áldását. And the light and the energy that you shine will become even more. És az a fény és az az energia, amelyet sugároztok magatokból, csak növekedni fog. In the energy of unconditional infinite love, És a feltétel nélküli végtelen szeretet energiája together let us affirm, most lehetővé teszi számunkra, hogy együtt erősítsük meg a szándékainkat. and so I am. Mondjuk azt, mi And so I ilyenek am. vagyunk. Mi ilyenek vagyunk. And so I am. Mi ilyenek vagyunk. And so we are. Mi ilyenek vagyunk.